2015. május 23-a után ismét első osztályú mérkőzés az Eto Parkban. Akkor a Győr 3-0-ra verte a Pécset a férfi NB1-ben, most pedig a női bajnokságban jön a bronzpárharc első felvonása, ahol az Eto FC a Viktória gárdáját fogadja. A Győr élvezi majd a pályaelőnyt a két nyert meccsig tartó ütközetben, hiszen a Győr lett a harmadik, a Viktória pedig a negyedik a felsőházi rájátszásban. Nem is tudom, 3-4. Center pályáján játszott a csapat, viszont elszenvedte első vereségét a Viktória ellen. Mi volt ennek az oka? Csavarodik befelé, és nincs bent! Honnan kotorták ki azt a labdát? Fleck volt az egyébként, aki még beletette a lábát a labdába, de nem sikerült jól irányítani. Hát most Küldi a keresztléc, ezúttal segített Mészár Krisztinán, megsegített a Győrön, hogy meglegyen a pontszerzés. A Kókának viszont lehet, hogy ezen az elúszott 2 ponton múlik a felsőház esélye, mármint hogy elúszik őt a bal kapufa mellé. És megint Kocsán Petra az, aki a második félidő elején veszélyeztet, térül fordul, beível, ez így nagy helyzet, de nem lesz gól, mert ott van Sister és az afrikai légiós a gólvonalról vágja ki végül a labdát. Éledezik az Közést Manhart Heike a találkozó utolsó gólját magára vállalja. A jól meghelyezett szabadrúgás azonban csak szép. Becsapja védőjét, a másikat is, aztán becsúszik a légiós Amanda Sister, hát Szabóban, a kipattanót pedig aztán eltakarítja Amanda Sister. Zárt a szöget a kapujából kijövő Szabó.